Jó van, gyere. Na, próbáljunk neki úgy, mert most már tényleg ide számlálom. Én most tudok gyógyítani? Tudod összezöldözött, baszni? Föl van teljesen. Menjetek. Ah, meg volt! Faszomba. Medik. Engem is kilőttek. Hát de... Ki élni? Csak indul. Én is medik. Gyuri? Medik szalad? Nem van. Elmény. Honnan lőnek? Másik van. Van még fent valami? Hol? Megvan. Gyerekek, egy felé megyünk, ugye? Igen. Meddig? Engem kilőhetnek most? Nem. Jó? Hallod? Meddig? A kurva életbe, bazd meg. Tudunk? Induljunk ki a tesztban. Hát egy van. Gyertek. Hagyjálunk kapcsolni. Jó. Arra felé megyünk, arra. Nem rágyógyítottak? Mi? Tedd el. Valaki végre egy folytában. Nem, megvan. Találtak! Meddig. Kurva Isten. Fedezd. Nem, ott bent az ajtóból lövünk. Gyerekek, segítsetek már! Nem lehet megmondani. Megvolt! Meddig? Nincs több szalag. Nincs több szavak? Nincs. Visszaáll! De most miért kiadás, hogy visszaáll? Van még 6 ember rajta kívül, attól még, hogy két ember ki van lőve, attól még mehet tovább még 3 ember. Végezzünk már el legalább. Jó van. Érni valaki? Nem? Most jöttek ki Ferencsára. Próbáljunk már ki körni valahogy. Szalag. Menjünk másfelé. Ja, együtt kell mozogni. Na úgy mondom, hogy... Szalag. Cseréltetek. Cseréltünk? Na, lehetünk? Próbáljunk már meg úgy közlekedni, hogy 3-4 ember egymás mellett megy. Ha engem lelőnek, vagy valakit lelőnek, akkor egyből az én fedezékem mögül lőjétek már vissza. Jó? Próbáljunk egyszerre fölmenni, hát ha ki tudjuk lőni. Nézzük, hát most 2-3 ember van. Egy lő a legfelső szinten. Próbáljunk már kiütni. Ben, mit csinálsz ott? Mit csinálsz? Téged kilőttek! Te menjél föl! Tessék?
Teljesen föl! Az alsó szint üres legyen. Ha titeket már egyszer lelőttek, akkor menjetek föl. Hova mentek? Föl! Föl! Egyen följebb! Nem ide föl! Hol lőttek le titeket? Titeket? Honnan indultatok? Nem? Akkor... Nem volt! Meddig? Azt akkor honnan szedtek le? Jó, gyertek! Gyertek, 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 gyertek! Gyertek! Megvolt! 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 Meddig? Megvolt! Jó, ajtók az ön, meg a lépcsőház tetejéből próbálnak jönni. Gyerünk tovább, gyerünk tovább, gyerünk tovább! Megvolt! Húzd le! Nem, lőnek rám! Gyertek rá! Ott a lukba! Ott a lukba! Ott a lukba! Ott! Pontot! Jó, eltaláltuk, menjünk tovább! Gyertek! Gyertek! Lépcső! Lépcső mögött! Azt a kurva megelőtt! Megvolt! Hogy úgy is leültek volna, hogy semmi. Ott, bent! Azt a kurva megvolt! Föntről is. Van még egy ember! A föntről az izé lépcső. Megvolt! Azt a kurva geci. Meddig? Nincs is több, mi? Emelek! Orrom mindenem volt. Sokan vannak a két szinten. Mindenki jön? Még egy? Igen? Ott a sarokban vannak? Ott a sarokban vannak? Meddig? Igen. Már meg minket nyomunk ezeket a Megyek. Kifelé, teljesen valaki. Megvolt. Én ide orromba. Orromba? Orromba volt. Ó, megvolt! Geci. Normális, úgy, ez nem volt szó. Ez nem volt rossz különböző. Azért, hogy így összelővadozunk. Azt a kurva geci. Látszik valami? Minden olyan Még most nem. fogtam, létrehoztam, de fiatek én nincs. Szallagok? Na, akkor, ez már határozottan jó volt. Tehát ez már határozottan optikailag jó volt. Ilyenkor Csak ki- sokan vannak. Figyelj, gyerekek, megránáltezünk. Kulcsotok nincs meg Spidey. Nem bírunk följutni hozzá. Na akkor az első szintre mehet a gránát. Hidd el, hogy azon vagyunk. Azért kéne begránátozni ezt a földszintet. De ha meg begránátozunk, egyből be kell szaladni. Teljesen tökény. Az alsó szintet elvileg ki fogjuk pucolni, utána már végig már mindenki Ha fölfedi. bejutunk abba a helyiségbe, ahol van a térkép, akkor még onnan ki kell szedni azt, aki a fürdőablakban van, lehet, hogy két ember. Jó, hát meg lehet pucolni. És figyeljetek már. És hogy... Aha. Kidobja a gránát. Majd én dobom? És hova dobjam? Inkább úgy adod befelé a sarokba? Befelé. Nem, figyelj, csak a felső szint. Sarokban van egy ajtó. Így van az ajtó, tehát ajtó. Én nem megyek, így van az ajtó. Aztán vissza. De várjátok már, most ha én dobom, engem kiszednek.
Én megyek a medik. Nem, majd kihúzunk. Hát de Kihúzunk, azt olyan kész. megyek, könnyebben dobom. Akkor bedobom ide egyből a feljárat, ha följövünk. Egyből föl erre a magas. és hogyha beugrik az Ha ott van az ajtósík ajtónál mögé? Valaki, akkor meghal. Ajtósík mögé beugrik? Gyerünk. Majd harc közben. Jó? Várj meg. Jó, oké. Medik. Ott állt az éve. Gránát a felső szintre. De gyerünk most ide, gyerünk. Oh! Ah! Kurva is! Hogy picsál lőtt? Azon a szinten vagy, és az ajtótól 1 méterre állsz, akkor vagy fedezikbe. Azt a kurva! Meddig járnak ki, fel húznak ki. Megvolt! Eddig! Gyerekek, óvatosan a medik szalaggal. Én halott vagyok. Faszom, nem bírunk följutni. Az út zárva van, nem jutunk ki. Megvolt. Eddig. Fölgondoljuk egy gránátot a felső szintre? Sok lesz. Mi a felső szintre? Oda. Föl tudom innen dobni. Itt is vannak? Meg, engem, én halott vagyok. Megvolt. Megvolt Hogy nem találtam el valami. Az azt veszi, toljad veszi. De nem lő. Ó, megvolt! Fasz ki van! Nem is mondom. És kimegyek, csenélek egy szeretet. Majd kicsit kapom. Mi kell, Gyuri, patron? Gyere vissza, te marha! Megvolt. Ó, Első szintre akartam. megvolt, de szerintem mehetünk vissza. Ó, megvolt! Ablakból. Ott tartom ezt, az most föntről bazzak ki. Gyuri, hogy vagy? Hol vagy mi? A meddig döglött szólok. Vagy szalagat? Nincs. Kivézel. Várjatok, várjatok még. Ablakból is lőnek. Honnét? Onnan. Gyuri! Ott így mindjárt az első ablak itt a... Vigyázz, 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 vigyázz! Ott, ott, ott. Ott lesz, ott lesz. Ahova lövök. Megvolt! Hallod, itt ezt a picike kis luk, azt... Lépcső fordulóban lő. Na, mi van? Tudunk följön menni? Ha még szabadon. Nincs. Hát akkor vérezzen el. Jó, megvolt! Ha vérezzen el, mindenki csinálja egy totális támadást legalább az alsó szintben. Jó, gyerünk tovább. Ablakba hátul.
Ezt le kéne gránátozni. Laci, tartod a felsőt? Gránát semmit nem mondok. Mi a geci volt ez? Honnan lőttek, bazzak? Várjátok, szólok is frízeknek. Fríz! Majd a felső szintre kell jönni, ez már akkor nem használható. Teljesen a plafon. Oké. Nagyon régi meghaltam. Ó, megvan! Jó, oké, gyerünk. Taktikai visszaállás, vagy akármilyen visszaállás. Ne lőj! Jó. Felső, az alsó szint az most kompletten a ilyen. Most már csak a lépcsőhát fogtam. Jó, el kell lenni a kulcsért, mert benn voltam az épületben, nem voltam ki a kulcsot. Gyerekek, a másik oldalról is lőnek az ablakból. Oké, látom, összehoztátok, jó. Szalag. Jó. Laci, semmi? 5 méter. Nem volt. De elvileg akkor 6 darabnak kéne lenni, nem? Megvan? Jó, mehetünk? Várjál, megvan az 5 Azt a lukat tartom. 3, Megpróbálom, 5. 5 szalag van. Hogy el kell mennünk a izébe. El kell mennünk abba a szobába, amiben a benn voltunk. El kell venni a kulcsot. Meg kell nézni, mi a következő hibát. 5 darab szalag Megyünk van. tovább harcolni feleslegesen ide. Megyünk a 2-es épületbe, hogyha kell. Szalag nincs valakin? Nálunk nincsen. Ott van bent. Ott van bent egy. Ott van egy. Tényleg, ott én vagyok kártékony és köcsög. Itt a lépcsőn én megyek elsőnek, és tartom a lépcsőt. Jó, gyerünk. Gyuri, menj másfél óra bomba? Igen. Morbi hátul legyünk. Egy jó biztos. A lépcsőre tudnak ott lesz fönt. Meg az épületet is figyeljétek szembe. Megvolt vagy mi van? Ha mondjad! Épületet figyeljétek a másik oldal. Honnan lőnek? Nem tudom, de szóval Szerintem föntről. Falról pattan össze-vissza. Ez nem pakkanás volt, ez rendesen. itt tartom meg. Fejedet vigyázz, bazd meg! Nem volt. Másik épület? Mennyi? Nagyon jó. Az az egy perc, innen itt vagyunk mi. Ide kell menni, jó, akkor Hova megyünk? simán, haha, vissza az üres épületbe, felveszek minden a sarokra a kulcsot. Gyerünk. Megvan, nem kell több ember, menjünk vissza, nem kell több. Nem volt esik. Gyuri, majd a izélőket figyelni, a szembe épületben előjönnek át, de Menjek, hogy meddig éljek? Ki volt meg? Jó, taktikai visszaállás! taktikai, gyerünk! Az, hogy mindig elcsúszom. Gyuri, a fájli, ugye? Megmondom, a fájdi, igen. Fájli, a kulcsod megvan, ismétlen megvan. Megyünk tovább az övé. Idősorokban mindenki volt eltéve, mi? Jó, megyünk mi is, csak először megszerezzük még a egyszer. Keresték? Mi? Nem, csak Folyamatosan esek, basz. legyen ez a szar. Gyerünk. Ezt lerakom ide. Indulunk a másodikért. Gyerünk. Ez végül is ez elég egyszerű lesz. Ki kell indulni. Egy élet. Hát, lépcsőre jönnek. Oké.
Egyenesen tovább. Honnan a faszomból? Hát az mögül az ablakból. Hol nem látni, bazdmeg, ez napra. Jó, itt tart, amit eltudtak ott van. Ja, hát várj, hogy győrítsön van. Azokta? Az micsoda ott a másik oldalon? Miért? Te várod. Adj egyet. Jössz. Megvolt! Medik. Jó, nem fúrnak ki. Gyere. Jó, hova vonatkozik? Ne menj. Teljesen a leggyűl a másik információ. Ez a harmadik szint. Háttal ne álljatok az A épületnek. harmadik szint, a legteteje. Jó, vitt ki a munkat. Gyerünk is el. Megvárjuk. Megvárjuk. Ilyen. Aki legfelül volt, az ki? Gyertek be, gyere be, gyere. Fal mögé. Mindenki fal mögé. Nem vagy? Gyertek be, gyere, fal mögé. Gyere, fal mögé, te is. Mindenki itt van? Így van. Óvatosan. Még az azt hívta lehet. Még lennének rá? Gyere, Petya, gyere! Gyere, Peti! Következő szinten. Hozzá elvágytam a gránát. Melyiket? Aha, én nem dobtam be. Jó. Odaadtak az ablakban, nem? Szerintem csak pattant, nem? Menjél tovább. Gyuri! Gyuri, én elhagytam a gránát. Menjek érte? Találunk valakon, melyik meg beség. Van lővelük van. Megy! Azt a húzok. Gyuri, visszamegyek a gránátét, mert elhagytam valahol. Vagy nem kell? Egyelőre nem van egy. Itt van az egész rajt? Elvileg igen. Rálát a másodikra! Akkor futál! Megvolt! Szembe van ott! Medik! Meghaltál. Te is mögötte! Lőjek! Nem kell! Na, Mondta, hogy nem kell. mögötte is halott! Meg volt! Mondtam, bazd meg, nem veszem fel, kész, hogy fogadjunk el talán. Az Isten fasz! Halott! Hát bazd meg, hát hányszor szóljak, hogy halott van? Lőjél rá, nem? Gyuri! Ő lőtte, nem lőttél. Hát Te vagy. De halott vagy. Előttem volt.
Na, Gyuri taktikai, Gyuri, taktikai, gyerünk, Gyuri! Hát ha rád látok, akkor bevek akkor... Előttem volt, én meg most léptem ide. Főleg addig mindenki. Főleg a tényleg minden. Most talán ne szétszöttem a kezét, mikor a dobat. Gyuri! Gyuri! Fogd már meg ezt a pillanatra! Hogy kivettem a kettőt, van meg. Gyerünk, hol van? Taktikai visszaállásunk van!